Sziasztok! Én az IMA Trianonnak készítem az első videómat, és egy ilyen természetbarát filmmel kezdeném, és sétálok a parkba. Most a párzási időszak van a kacsáknál, és így párosával vannak. Igazándiból politikai műsor, vagy politikai indítatású sorozatot szeretnék indítani, ami az őrült politikusokat úgymond kibeszéli. Úgyhogy nyugodtan lehet kommentelni ebben a videóban. Ez lesz az első ilyen videóm. Beszéljük ki őket. Most én nem a magyar politikusokat értem ezen, hanem a világ politikusait, ami a világ nem látott, annyi őrült politikus lett ma a különböző országoknak a vezetői között, valamint egy őrült világba kerültünk volna, de a lényeg ennek semmi más, csak az emberek vagy a mi pénzünket költik hülyeségekre. Ugye kezdjük azzal, hogy 90-es évekig a szocializmussal hülyítették a népet, és mindent a népért, mindent a szocializmusért arra költöttek. Aztán jött a nagy változás. Ugye Magyarország kikerült a szocialista világ, vagy a szocialista berkekből, és azt hittük, hogy nyugathoz csatlakozunk, ahol végül is egy jóléti társadalom volt, ami ma már nem ugyanaz. Aztán jöttek a különböző kitalációk, hogy mire költsük a pénzt. De igazándiból a pénzemberek azok, akik eldöntik azt, hogy most mire költsék a pénzt. És most már az országoknak a pénzeit is egy csatornába csatornázzák, ők osszák ki, olyan, mintha tulajdonosai lennének különböző országoknak. Most azt látjuk, hogy újra felosztás van, újra tervezés van, és ezt 2030-ra beszélték meg, Agenda 2030 címen, és ezt ugye mindenki elfogadja, akik a vezetésben vannak, mert abban reménykednek, hogy ők a pénzes oldalon lesznek, az összes többi népet pedig kirabolják. Elveszik a pénzüket, elköltik azt a pénzt, amit az emberek megkeresnek országaikon belül, a kincseiket, vagyis a különböző ásványokat akarják most lerabolni, és ugye a technológia most elért egy olyan szintre, hogy nagyon sok ritka földfémre van szükség a technológiának a fenntartásához, vagy a gyártásához, vagy a technológiának a kivitelezéséhez. Ezért most meg vannak bolondulva a ritka földfém iránt, amit Kína már ugye egy kicsit korábban észrevett, mert technológiákban és különböző dolgokban eléggé előre haladott. Most sokan mondják, hogy Amerika még mindig az első helyen van, de ha egy kicsit belenézünk jobban, akkor már vásárlóképesség az Kínánál van, a technológiai innovációk Kínánál van, úgyhogy ez már úgy lényegében így nem igaz. Kelet átvette a
irányítást a technológiák között is, és kb. 90%-et, mármint a feldolgozásának a különböző ritka földfémeknek, az kínai tulajdonban van. Na most gondoljunk bele, hogy ez szükséges a repülőgyártáshoz, ez szükséges a különböző csipeknek a gyártásához, tehát az összes fejlett technológiához most ritka földfémre van szüksége a világnak. Ugye az a fennmaradó 10% oszlik a világ összes többi országaira. Most képzeljük el, hogy Kína mennyire a kezébe tart mindent. Hát olyanok vannak már Kínában, ugye, hogy ők találták ki ezt a digitális világot, és most az egész világot a webben keresztül azt próbálják bemagyarázni, hogy gondolatot, mindent tudnak irányítani, és a politikusok szempontjából a legfontosabb, hogy a választásokat is ők befolyásolják. De részben persze igaz ez a része, mert annyira meghűítik a népet ezekkel a mobiltelefonokkal, hogyha megy az utcán, akkor szinte mindenkinek ott van a kezében a mobil, és csak bütyköli, piszköli az ujjával mozgatja a telefon, tehát mindenki benne van a mobiltelefonban. Az arcfelismerőt ugyanúgy építi az orosz is, már május 1-től az lesz, hogy ugyanaz a kínai technológia, hogy arc leolvasó lesz metrókban, az utcákon, mindenütt kameráznak, mindent tudni akarnak. Ez igazándiból a titkosszolgálatnak a technológiája alapján, hogy mindent ellenőrizzenek, találták ki, hogy minden pénzt, egyetlen egy fillér sem kerüljön adózásmentesen sehová, és majd ők elköltik, majd ők tudják, hogy most mire fogják költeni. Most kitalálták, hogy fegyverkeznünk kell. Na vajon minek? Azért, mert a fegyvergyártóknak kell a pénz, most azon keresztül fogják mosni a pénzt. Eddig ugye mosták a zöld őrülettel, olyan hülyeségekbe fektettek, mint a szélenergia, aminek most már bizonyított tény, hogy semmi pozitív hatása nincs, sokkal egyszerűbb lenne a nukleáris energiát használni, ami igazándiból megint csak nem árulják el, hogy az önköltségi ára az 1 forint alatt van 1 kilowattnak a megtermelése. Árulják, hogy nálunk 30 forint fölött, a cégeknek 100 forint körül, de 1 forintba sem kerül az önköltsége, ami ugye az emberek számára zárt információ. Az oroszok is most 70-szer olcsóbbá teszik az elektromos áramnak a nukleáris erőműveken keresztül előállítását. A kínaiak találtak még jobb anyagot, mint az urán, azzal 200-szorosra tudják a hatékonyságát növelni a nukleáris energia előállítására. És ezért jó az, hogy most ne legyen autója senkinek, mert ők majd biztosítják az elektromos autókat, ami szintén sokkal olcsóbba kerül, mint a benzines vagy üzemanyaggal működő autók számára. Majd ők biztosítják az elektromos autókat, olcsón állítják elő, és nekik szinte ingyen tud működni, te megfizest a bérleti díjat, 1000-szeres áron. Nagyon jól kitalálták ezt a részét, úgyhogy ezzel kapcsolatosan kérem, hogy kommenteljetek, lájkoljatok, csatlakozzatok a csatornához,
mert bizonyos rendszerességgel meg fogom jelenni. Persze ezek a infotech cégek is különösen működnek, tehát hogyha nem a fősodort viseled, akkor egyszerűen egy kis zsákutcába terelnek, úgyhogy senki nem látja az oldaladat. Aki a fősodort viszi, azt meg általában az emberek éjszaka alszanak, és ugye most kitalálták azt, hogy teljes videókat is reklámként tesznek föl, és ha elaludtál közben, akkor fölpörgetik a látogatottságát annak az oldalnak, aki a fősodort viszi. És most csak egy példát hozok fel. Egyes Friderikus show-t több millióan néznek meg, úgyhogy összesen 10 millióan vagyunk. Tehát van, aki úgymond éjszaka megnézi többször is ugyanazokat a videókat, amit ugye mondjuk a YouTube ajánl. Na de nem tudom, ennek is a harca hová fog, miben fog végződni. Azért, mert harc van ugye a tech cégek között és országok között is. Ugye az oroszok megbírságolták a YouTube-ot olyan mennyiségű pénzzel, ami nincs a világon. Most, ha ugyanezt megteszi a BRICS országoknak a többsége, akkor marad egy szűk kis terület a YouTube számára, mert ugye Kínában már egyébként se tud babért aratni, de a BRICS országok ugye már most több mint a felét teszik ki a földünknek. Én azt mondom, most legyen ennyi elég így bevezetőnek. Én folyamatosan fogom jelentkezni, ne dőljünk be a propaganda médiának, hallgassunk néha más csatornákat is. Köszönöm, hogy meghallgattatok, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!